Fennállunk a domtetőn, lenézünk a tóra. Az elfutcánál, Kari, álljunk meg egy szóra. Mi vagy te, Grécsi tanár úr? Gyönyörű házak, de miért Adi F utca? Szerintünk Endre, de Gyulaci Ferencnek tudja. Szentgyörgyi rózsadomb, sokmilliós kéglik, az alacsony nyugdíj idefent csak tévhik. Csodaszép tó, környezete csinos, ki van írva nagybetűkkel, mi az, ami tilos? Mert ugye, kutyát bevinni tilos, fűre lépni tilos, fára mászni tilos, fürödni tilos, tüzet rakni tilos, halat fogni tilos. Ez utóbbit kiírva mondjuk sehol se látom, de mindegy is, mert a halak átúztak a gáton. Nekem ezt a török isti mondta, ide jár kipecázni, ha nincsen jobb dolga. 20 méterre lakik, de mikor a családot is hozza, kettőt fordul a kocsival, annyi sok a cucca. Sarkon a budai ég, dupla nagy telekkel. Ha jönnek a fiatalok, megtöltik gyerekkel. Misi a művésztelepet rendületlen szervezi, jön is minden náció Szentgyörgyre festeni. Festeni, no meg enni, inni, jó vannak tartva. Cserébe néhány képet kiraknak a falra. Kicsit feljebb ez itt a Dávid Zoli háza, szarvas böfögésben Zalamegye ásza. Jöhetnek a friccek aranyérmes vadra, kicsalja a nyertes bikát fura hangot adva. Horkant, mokok, buforok, párbajra szólít, most lőj oda Hans, húzd már meg a csúzlit. Érdekes, amikor én legutóbb ugyanígy krákogtam, tapasztalat hiány csak a rókák jutottak. A Horvát Imre is itt lakik a közelbe, a kislányát, megmondom, igen szépre nevelte. Ha Ingrid a presszóban a fagylaltot méri, minden apuka a gombócait nézi. Most, hogy Szabolcs a testületnek tagja, egyformán büszke rá az anyja meg az apja. Kari, mehetünk, semmi nem jut az eszembe. A Vaski Zsolti remélem poharat nyom a kezembe. Mielőtt azonban tovább indulnánk, a kávási népdalkör elhúzza a nótánk. Egészségetekre! Összeméri babám a fekete sző, te voltál az igazi szeretőm, bocsáss meg, ha valaha vitettem, ellenedre babám rosszat cselekedtem. Kinek van babám azt a sejemkendőt? Néked várom, hogy legyél szeretőm, négy sarkában négy szál fehér rozmaringot, közepébe babám, hogy a tied vagyok. Négy sarkában négy szál fehér rozmaringot, közepébe babám, hogy a tied vagyok. Hull a szilva a fáron, most jövök a tanyáról, sej, hajn, unca, ruca, kukorica, derce, egy hidága lehajlott, azért rózsám elhagyott, sej, hajn, unca, ruca, kukorica, derce. Kis kalapom fekete, fába tollagom lenne, sej, hajn, unca, ruca, kukorica, derce. Sej, hajn, unca, ruca, kukorica, derce. Érik a szőlő, hajlik a messző, bodor a levele, két szegény legény szántani menne, de nincsen kenyere. A veres hagyma a tarisznyába, keserű magába, szolga legénynek, sej a szegénynek, kevés a vacsora. Huncut a gazda, nem
nem néz a napra, csak a szép asszonyra. Huncut a vendég, mert mindig innék, ha volna, ha volna. Huncut a vendég, mert mindig innék, ha volna, ha volna. Egészség! Utira! Huncut a vendég. Megértük. Hát úgy volt a strófa, vége, a Vaski Zsolti remélem poharat nyom a kezembe. Jó. Folytassuk. Itt van, Nick. Hát a nem pohár. Literes üveg. Jó lesz az is. Nem bírom. Nem bírom, bevallom. Na, akkor viccet félretéve tovább viccelünk. Csak komolyan. Itt lakik a Vaski Zsolti. E szent helyen. Bemutatni alig, ha kell, úgy hiszem. Kering róla mindenféle kacifántos történet, fogom magam, és egyet-kettőt nektek most elmesélek. Már rosszul kezdünk. Nagyon készültek, amikor az Eszter ballagott. Megbízták a Zsoltit, hogy hozzon asztalt meg padot. Természetes, akkor is töltés alatt ténykedett, az utánfutóról fele úton elhagyta a lényeget. Úgy látszik, mostanság meg kihagy már az agya. Az erdélyi vendégek is így veszhettek oda. Hát legalábbis elvesztek, ha oda nem is. Na, rohan a meccsre, amikor nem dolgozik, a hasát elnézve rendezhetne pókfocit. Úgy várja a tártosokat, mint munkás a bérét, nem mondom, a piálásból kiveszi a részét. Hajni egy angyal, neki mindent elnéz. Akkor vagy ott nyugodt, mikor végre elmész, mármint dolgozni. Ezt gondolja magába. Ha nem hiszed, kérdezd meg, legföljebb cáfolja. Szomszédja a gróf Sanyi, a büszke nagypapa, megérkezett idén nyáron a várva várt unoka. Évával nagy boldogan dencőlik naphosszat dencőlik. Mire jön a második, mindenki megedződik. A néptáncsoport kormányzása igen komoly feladat. Ha nehéz a rába közi, a sok botláb elakad. Lenne rá igény, hogy több nótát mondjunk. De a dallam hamiskás, a szöveget nem tudjuk. Két év alatt a tánckarunk elég sokat változott. Volt, aki érkezett, és volt, aki távozott. Tubolyani volt az első, ki közibénk állott. A tábornok úgy látszik, friss húsira vágyott. Ezt eljött a Cili, a Lackót is csábítva. A végleges létszám ezzel be is lett állítva. Határt kellett húzni, közösen döntöttünk. Lassan nem lesz olyan színpad, ahová fölférünk. Cili szép is, ügyes is, de a Lackó meg bátor. Mi szabályosan rettegünk a hatalmas csizmáktól. 48-as alsó hangon, toppog, mint a baknyúl. Akire rálép ezzel, az ott helyben kinyúl. No, de induljunk, hol van még a vége? Tölgyfához érve lépjünk majd a fékre.